És akkor következzen a Runabout GP kategória második motója. Ugye az éjszaka kiderült, hogy egy gyertyahibánk volt a tegnapi nap folyamán. De így is sikerült a negyedik helyre bejönnie Kassa Györgynek. Gyakorlatilag két hengerrel, 7200-as fordulattal tartotta a tempót a többiekkel. És közvetlenül mellette, ha jól látom, a tegnapi ellenfele, aki a harmadik helyen végzett, Bensalah Khalifa. Tehát negyedik helyről indulunk neki a középső motonak. Gyakorlatilag egyetlen egy magyar érdekeltség van itt a 2024-es Kings Cup-on, és az pedig Kassa György. A gép, a fogóemberek és a pilóta, ugye a fogóemberek Pap László és Sújkó Tamás teljesen kigyógyultak ebből a szúnyogcsípéses őrületből, 4 napig lázasak voltak, feküdtek az ágyba, dongi fertőzést kaptak. A Maci kórházba is volt, és végül is ott hozták őt rendbe, kapott egy nagyon komoly gyógyszerkúrát, és most már eleget tud tenni a feladatának, így a szokásos duó tartja majd a startban Kassa Györgyöt. Jön ugye a szokásos névsorolvasás. A kijelző látni. Mindenki itt van. Éppen Albaz nevét mondták. Albaz az előző futamban végig második helyen ment Burbaja mögött. De aztán belassult, valami történt a gépével, és így elment neki a mezőny. Albaz csak a 11. helyen végzett. Ettől függetlenül a 38-as versenyző ebben a futamban is nagyon komoly tényező, de hát itt mindenki, 3 táj van egyébként. Supak Settúra, testvére Tira Settúra és Kirapat Panic. Tehát 3 táj is az ellenfelek között. Mohamed Burbaja, ő nyerte gyakorlatilag start célgyőzelemmel a Moto1-et. Akkor mondom az aktuális sorrendet: második helyen Settúra, harmadik Bensalah Khalifa Dubajból, aztán negyedik helyen ugye Kassa György. 5. lett James Bushell Angliából, nagy-britanniai versenyző. 6. François Medori Franciaországból, aztán Johansson 47-es rajtszámmal a svéd. Isahai Japánból a 8. helyen. A tájokat mondtam, már Albazról mondtam, és 12. helyen ért be Troy Snyder, aki a kihagyott GP évek után most visszatért ide ebbe a kategóriába. Az Amerikai Egyesült Államokat képviseli. Ásár Sáni Katarból, Zeman, Matthias Zeman Észtországból, Greenland Ausztráliából, és Oku Kenta Japánból, ők lesznek tehát a mezőnyben. 1 perc van kiírva, tehát annyi kell még a starthoz. Nyilván egy picit majd hátrébb megyek, de hogy itt Khalifa telibe terítsen engem. Itt van közvetlenül Kassa mellett. Kassa György a tegnapi nap folyamán egyébként a Moto1-ben folyamatosan, hogyha innen szemből nézzük, a jobboldali alternatív szakaszt használta. Bobby beindítja a motort, 30 másodperc van, még egy kicsit langyosítani az olajon. És azt hiszem, egy kicsit távolabb is kell jönnöm. Igen, egy betöltés próba, tehát hogy milyen nyomást tud termelni, és tudják-e tartani a fiúk. Egy kicsit alacsonynak érzem itt a vizet, de aztán úgyis beljebb fognak sodródni a jó csípőig érő vízből az igazi startoltatni.
kicsit távolabb jöttem, aztán hogyha elmennek a fiúk, és zöld zászló lesz, akkor fölmegyek majd a tribünre. A szokásos tömeg gyakorlatilag a világ legjobb jetski versenye itt Tájföldön, Pattayán, amin éppen részt veszünk. 13 körös lesz a verseny. Nagyon szépen tartják Bobit, próbálják irányba is. Megpróbálom úgy, hogy a lámpa is benne legyen, a sárga. Újjak a gombot, és kilő a start. Nagyon jól megy Kassa! Úgy láttam, hogy Bobby nagyon jól elkapta. Egy zöld zászlót már látok, megvárjuk, hogy a versenyigazgatóság zöld zászlóval elengedi a startot. Én úgy érzem, hogy nagyon szépen elcsípte Bobby. És zöld a zászló, ami azt jelenti, hogy érvényes a start. Nézzük, hogy hol érkezünk, talán a 4. helyre be is tud jönni Bobby. Itt jön Albáz a belső pályán. 38-assal Albáz, 66-osra burbolja, és Kassa György a 3. helyen jön a startból vissza! Istenem! Csak kiadja a gép! Hello! Fiúk! Csak kiadja a gép! 3. helyre belökték Baciék a gépet. Meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Fölmegyek a tribünre. A magyar szurkolókhoz. Harmadik helyen sikerült átstartolni a Kassa Györgynek. Nem találom a brigádot, hogy hol vannak, ott vannak bent a magyarok. Coming out of the option, number 5 is Gordy Kaza from Hungary in third. Egy hajrá magyarok! Hajrá magyarok! Number 7, the only Thai rider there. He is triple Kitty Putbunny. In fifth, rounding off that top 5 spot. Harmadik helyen vagyunk át egyelőre. Albáz és Burbaja van előtte. Albáznak volt egy géphibája tegnap, és Burbajára jön rá. Már is jön rá Kassa. Most fordul az első kör végén. Burbáját meg tudtuk enni nagyon sokszor. Talán Bussel a 4. helyen mögötte. Nagyon szépen sikerült a start, azt kell, hogy mondjam. Nem nagyon tudok zoomolni, mert a másik kezemben egy telefon van a névsorral. És nagyon ott van Burbaja mögött Kassa György. Hogyha eléggé rá tudja engedni az alternatív szakasznál, akkor elképzelhető, hogy el tud menni neki. Most játszik majd azzal a 8 gombbal, ami föl lesz szerelve most már a kormányára, hiszen 4 fajta programunk van. A belső pályán megy Kassa György, azt látom. Kassa György a belső pályán, és ha jól látom, itt jön Albáz. Burbaja a külsőn, most kéne betörnünk, de egyelőre nem megy. 66-ossal a kuvaiti versenyző még mindig Kassa elő. Próbálja felőrölni, nyomni hátulról, elképzelhető, hogy odaér mögé. Nyilván, hogy Kassa Györgyet jobb versenyzőnek tartjuk talán, mint Burbaját, mindenképpen több futam van a kezébe és a testébe, és ezzel a feltámasztott 6-7 éves konstrukcióval ilyen szépen tud menni. Istenem, ha az előző éveket is ezzel csináltuk volna végig, nem lett volna az a fiaskó tavaly a Yamahák
akar, és most már nagyon ott van mögötte. Már nem várja meg az alternatív szakasz, szorongatja mindenhol. A Burbaja tudja, hogy kassa van mögötte, hiszen az edzéseken Dubajban folyamatosan együtt versenyeznek. Nézzük Burbaja hova megy. Nézzük Burbaja melyik pályára megy. Burbaja továbbra is a bal pályán. Kassa pedig bejön a belsőre. Vajon sikerül-e? Kasszának itt sima víze van, de Burbaja és Albasz között is akkora a különbség, hogy nem hiszem, hogy Burbajának érezhető hullámai lennének. Nagyon szépen rajzol egyelőre Burbaja a kis pocakjával. Ó, és sajnos elnézte a bóját. Kassa elnézte a bóját, megpattant, ki kell mennie a feketére. Ajajaj! Igen, a fekete bójára ki kellett volna mennie. Na most mi lesz? Megdobta egy hullám, én is úgy láttam, hogy bizony egy bóját rossz irányból vett. És a fekete bójára ki kellett volna mennie. Mindjárt megnézem, hogy az hol van. De lehet, hogy ki is ment. Ott van a... Igen, kiment a feketére. Kiment a feketére, tehát belevette, hogy úgy mondjam, a nyomvonalba a fekete bóját, ami azt jelenti, hogy a pozíciója továbbra is a harmadik. Ott van ugye a fekete bólya ennél a folyosónál, ami Hungarocelekből van összerakva, reklám folyosók, attól balra egy picit helyezkedik el, és természetesen Kassa György a hibáját jóvá tette. Itt jön Burbaja 66-ossal, és itt jön mögötte közvetlenül Kassa György továbbra is. Egy picit hátrébb került, de még azért nem lehet lemondani róla egyáltalán. Tehát továbbra is a harmadik helyen. Albasz közben nagyon elment. Aztán itt jönnek a többiek, az egyik Settúra, Johansson a svédektől, és Troy Snyder a legvégén. Érdekes, hogy ebbe a mezőnyben ő úgy gondolta, hogy simán avanzsálja magát. És akkor nézzük az elejét, 38-assal kell jönnie a kuvaiti Albaznak. Tegnap is ő vezetett, aztán valami történt a gépével, 11. helyen végzett. Nekünk inkább Burbajára kell koncentrálnunk, hiszen hogyha ezt Albaz megnyeri, szerintem pontokban még akkor is jobbak vagyunk, majd kiderül, hiszen 11. helyen végzett tegnap, Kassa pedig a 4. helyen. Továbbra is most a harmadik, és próbál lépést tartani egy bólyahiba és javítás után Burbajával. James Bushell most a 4. 158-assal. És itt egy előzés. Matthias Zemannak sikerült ezt bemutatnia, tehát Zeman egyen följebb lépett. Észtországi versenyző. Szupak Settúra, aztán akivel tegnap küzdött érdekes módon Kalifa, csak a mezőny hátsó felében. Tehát, hogyha pontszámokat nézem, akkor kifejezetten jól alakulnak a dolgok, hiszen Kalifa és Bushell bőven Kassa György mögött van. Azaz, hogy Settúra, bocsánat, Bushell a 4. Nézzünk akkor egy korrekt sorrendet. 38-assal Albaz az első.
És most közvetlenül Burbaja mögött, Burbaja ugye a második, Kassa György a harmadik, negyedik helyen James Bushell, Nagy-Britannia, és 79-essel a táj Tirtapanács, vagy nem is tudom, hogy mondják, ő az ötödik. Igen, valószínű, hogy itt azért már ezekhez az 500 lóerős gépekhez nagyon komoly pajszer kell, hogy odaüljön az ember a helyére. Itt jön Khalifa. Khalifa mentségére legyen mondva egyébként, hogy ő is valamilyen betegségben lázasan feküdt. Kérdéses volt az is, hogy versenyzik-e, de aztán csak odaállt a starthoz, és tegnap ugye a harmadik helyen végzett, hát most sokkal hátrébb van. Kassa most megint a belső pályán próbál támadni, egy kicsit megsértődött a belső pályára, hiszen egy gonosz hullám miatt bolyahibázott és hátrébb került. Most érkezik majd. Igen, ezen a részen sikerült hibáznia, és próbál közelebb kerülni Burbajához egyelőre. Egyelőre ugyanazt látom, mint az előző körben, hogy nem igazán sikerül neki. Azt nézem, hogy hány kör lehet még hátra. Ez Nikolás Riusz volt szerintem itt, aki szembe jött, de nem biztos. 5 kör van még hátra. Tehát 5 kör van még a Runabout GP Moto2-ből. We're gonna have a special show from Kawasaki. Brand new. De szép is lenne legalább Burbaját megfogni. – 52-esen Szettura, aztán Khalifa, és jönnek a többiek. Nagyon szép stílusban, ráhajolva a kormány a 110-es rajtszámmal az utolsó. Nem is látom, hogy ki ő, de igen, a Troy Snyder. És itt jön Mohamed Albaz. Talán, hogyha Snyder utolérik, akkor lesz egy kis torlódás. Nagyon szépen elment a lekörözött 20-as versenyző mellett Burbaja. Az ausztrál Greenlandet körözte le. Bob persze a belső pályán jött, itt megint egy előzés, próbálnak, harcolnak. A 77-es és a 79-es versenyző. Medorit előzte meg éppen a franciát, egy táj. Hatály volt. Igazából ezzel a harmadik helyen is kibékülnék pontszámban, az is kifejezetten jó, és csak Burbaját kell megfogni valahogy. Burbaját meg kéne verni, hiszen ő a tegnapi futamot megnyerte. És igazából ő a nagy ellenfél, a szokásos Krumpli és Bobby küzd egymással. Igen, 2 fekete bója van, most már memorizálom. Kassa most a külső pályán tartja Burbaja mögött a távolságot, nézzük itt a hosszú egyenest. Burbaja gépe nagyon szépen megy, de Kasszáé is fárasztja egy kicsit, azért hajtja minden egyes visszafordítónál. Burbaja látja, hogy ott van mögötte, és próbálja nyomás alatt tartani. Matthias Zeeman nagyon szépeket megy, úgy látom.
Ő a 77-es versenyző. Now he has to go from Estonia, moves up into fourth. Igen, a helyi közvetítő is észrevette. Szett túra. Nekem úgy tűnik, nagyon le van most maradva. Itt jön Khalifa. Vele nem bírt ugye tegnap Bob a kéthengeres erőforrással. Úgy is mondhatjuk, hogy egy 66%-os powerrel ugyanazt hozta, mint Khalifa, mert hiszen végig a nyomában volt. Most Khalifa úgy tűnik egyelőre a helyére került. Nézzük magunkat, és ne bántsunk senkit, legyünk babonásak, itt jön Burbaja. Az első hely, az, hogy a második helyen is itt van közvetlenül mögötte Kassa. Tehát a helyzet változatlan. Még 3 körnek kell hátra lennie. Burbaja fizikuma, azt hiszem, hogy hagy kívánni valót maga után. 2 kör van még hátra. 2 laps to go. Ahogy néztem a kijelzőn. Tehát 2 kör, egy sárga zászló. Jézusom, nem tudom, hogy kinek szól ez a sárga zászló, talán géphiba van valakinél. Ja igen, itt, pont a célegyenes kellős közepén. Leállt egy gép menetiránnyal szemben. És ugye jön a mezőny. A japán gépe, Okuketa a japán gépe állt meg, a legrosszabb helyen talán, ahol meg lehet állni. Most húzzák ki őt, és itt jön Albáz. Albáznak nagyon komoly előnye van. Fehér zászlónk van, ami azt jelenti, hogy egyetlen egy kör van már csak hátra arra, hogy esetleg Kassa utolérje Burbaját. Ez az 50-60 méteres távolság, hogy elfogjon. Nem lesz olyan rossz ez a harmadik hely sem, hogyha békében beérünk. Tehát az utolsó körben vagyunk, 2024 Kings Cup, Tájföld, Pattaya. Ez a GP géposztály második motorja, délután jön majd a harmadik, és aztán kiderül, hogy ki nyeri az idei kupát. Talán sűrűsödik a mezőny, most pont a 13. kör végére odaérnek a többiekhez az élenjárók. És ahogy ugye kerülgetni kell, ha úgy tetszik a bójákat, a lekörözött versenyzőket, az azért lassítani tudja a küzdő feleket. Burbajának egy bójányi előnye van, az a baj, hogy én úgy látom, hogy tiszta víz van mindenkinek. Burbaja most nézett hátra, hogy hol jön Kassa. Az utolsó körben gondolom a legnagyobb programban van Kassa. Albáz megnyeri, Burbaja húz még egy utolsó kövéret, és egy bójányira leavaradva a harmadik helyen fejezzük be a Moto2-t. Mindenképpen gratulálunk a magyar csapatnak. Nagyon szép ez az eredmény, és a pontversenyben mindenképpen följebb jövünk majd. Véleményem szerint a második helyre elég lesz, hiszen Albáz a tegnapi 11. helyével elég gyászósan szerepel. Délután találkozunk, skacok. Kurik Galaci voltam, a Kassa Racing helyszíni közvetítője. ยังไม่พอ